Üdvözlöm, Ari Zsolt vagyok a Víztisztító Gurútól, és most a PurePro CT2000, illetve CT3000-es asztali víztisztítókat nézzük meg közelebbről. Ezen a képen már a PurePro CT2000-es, illetve CT3000-es modelleket láthatjuk. Ugye egyszerű rájönnünk, hogy miért ez a nevük. A 2000-es az 2 darab szűrőegységből áll, a 3000-es pedig 3 darab szűrőegységből áll. Én most az egyszerűség kedvéért a CT2000-esen kezdek el magyarázni. Ami kapásból feltűnik, az az, hogy nem vízszűrőházban van a vízszűrőbetét, hanem a vízszűrőház együtt van a vízszűrőbetéttel. Ez azért hasznos, mert nagyon-nagyon stabil rögzítést ad, illetve nem fog későbbiekben esetlegesen csöpögni, nagyon-nagyon jók az illesztések, tehát tulajdonképpen rengeteg olyan hibát küszöbölünk ki ennek a használatával, mint ami esetlegesen a régi asztali víztisztítók esetében fent állhatott. Nézzük is meg ezeket a vízszűrési fázisokat. Az első vízszűrési fázis az az 5 mikronos vízszűrő, a második pedig egy aktív szén vízszűrő, ami vegyi szűrést hajt végre, ugye ő inkább főleg a klórra fejt ki jó vízszűrőképességet, míg a mechanikus vízszűrőbetét az a levegőanyagokra és egyéb ilyen mechanikai szennyeződéseket szűr meg. Régebben mindenféle vízszűrőház kulcs kellett hozzá, hogy lecseréljük a vízszűrőbetétet. Ennél a asztali víztisztítónál már nincs ilyenre szükségünk. Egyetlen egy határozott mozdulattal elcsavarjuk, majd meghúzzuk, és már ki is vettük. Az egyik szűrőbetétet, a másikat se nehezebb kivenni, ezt is fogjuk, és már ki is vettük, és már tulajdonképpen ki is tudjuk cserélni a vízszűrőbetétet. Nézzük meg, hogy állítsuk össze ezt a víztisztító berendezést. Ugye először is kell nekünk egy bemenet, amihez kapunk 1 méter hosszúságú, nagyon jó minőségű csövet. Ezt fogjuk, és semmiféle szakszerszám használata nélkül ráhúzzuk a víztisztító bemeneti részére. Ez nagyon-nagyon jó rögzítést nyújt, tehát ez biztos, hogy nem fog lejönni, ha csak nem valaki szánt szándékkal próbálkozik vele, de megmondom őszintén, hogy ahhoz is eléggé fura erőhatásokat kell kifejteni, ami nem feltétlen jellemző az asztali víztisztító használatakor. Mellékelt a gyártó a jól ismert 3/8-as útváltó csapot. Ezt kell tulajdonképpen feltenni a mosogató csapunkra, hogyha külső menetes, akkor nem kell bele a közbetét, hogyha belső menetes, akkor pedig kell bele a közbetét, és akkor ennek a használatával rögzítjük a mosogató csapra. A cső felhúzása ugyanaz, mint az előzőnél, a kis horganyos részbe nagyon szépen belemegy a cső, ezt felrögzítem, és már eléggé masszívan is tart, tehát ez biztos, hogy nem fog lejönni. Oké. Tehát gondoskodtunk a bemenetről, ugye egyértelműen itt kiválaszthatjuk, tehát útváltóként használjuk ezt a csapot, hogy mosogatunk a mosogatócsapból, vagy pedig, hogyha átállítjuk, akkor a víz nem a mosogató fele fog menni, hanem a víztisztító irányába, ezért ugye nem kell mindig le, illetve felszerelni. Ez hasznos. Ugye mellékelve van minden gumitömítés és minden, ami kell a felhelyezéshez. Utána van nekünk egy megnövelt vastagságú kifolyó csövünk, ami egy picikét esztétikusabb is, mint a régebbi modellek esetében, illetve ami érdekes, hogy gumitömítésből nem egyet tartalmaz, hanem mindjárt 3-at. Tehát eléggé masszívra megtervezték,
és itt is egyetlen egy határozott mozdulattal beillesztettük a kifolyó csövet. És tulajdonképpen kész. És már is itt vagyunk a PurePro CT3000-esnél. Ugye ez a modell annyiban másabb az előbbi PurePro CT2000-esnél, hogy itt az 5 mikronos szűrő után következik egy aktív szénszűrő, ugye ezt megtaláltuk a 2000-esben is, viszont itt már van egy plusz aktív szenes szűrő, ami megnövelt biztonságot nyújt a klórszűrésre, tehát tulajdonképpen ezzel a CT3000-essel sokkal nagyobb klórszűrést tudunk elérni, mint a CT2000-essel. Ugye egyértelműen itt is egyszerűen tudjuk levenni a betéteket, illetve kicserélni, tehát nem kell semmiféle szerszám hozzá, illetve biztosan miután az új betétet betettük, nem fog se csöpögni, se egyéb ilyen hiba lehetőségek nem lesznek. De nézzük is meg, hogy miért nem. Azért nem, mert a vízszűrő betét nem egy, hanem 2 gumitömítéssel rendelkezik, tehát semmiféle olyan hiba lehetőséget nem hagyott a gyártó, ami a klasszikus asztali víztisztítóknál volt. Ennyi. Érdekes, hogy ennél a víztisztítónál itt a talprészen van gumírozás, tehát megakadályozzuk az esetleges odébb csúszását berendezésnek, mert eléggé masszívan tart, pláne hogyha még ezekben a vízszűrőbetétekben még víz is van, mert még az is egy kissé lenyomja a berendezést. Ami megszokott a víztisztítóknál, az, hogy a fémváznak a hátsó része meg van fúrva, tehát hogyha esetlegesen nem fér el a pulton a víztisztító, akkor falra is lehet rögzíteni. A csere vízszűrő betétek is igényesen érkeznek, nem csak egyszerűen ilyen lefóliázott vízszűrő betétet kapunk, hanem van egy doboz, és a dobozban találjuk a vízszűrő betétet, ami hermetikusan van lezárva, és még van rajta pluszban egy védőkupak is. Ez valóban nagyon hasznos, mert ezáltal szinte 100% biztonságra mehetünk, hogy a vízszűrő betéteinket nem éri se nedvesség, se esetlegesen olyan behatás, ami nem feltétlen tesz jót nekik. Ezáltal nagyon-nagyon hosszú ideig otthon elállnak. És a végére hagytam a dobozt, amiben érkezik a PurePro CT2000, illetve CT3000. Ez egy nagyon elegáns dobozka. Ebből is látható, hogy ezek a modellek már egy másik irányt képviselnek, mint a régebbi fajta asztali víztisztító berendezések.